Mielőtt végső búcsút veszünk elköltözött testvérünktől, szeretettel idézzük föl az ő földi életének vándorútját. Vincze László 1957. április 3-án született Pécset. Édesanyja a sásdi származású Hankovics Mária és édesapja a göllei származású Vincze János gyermekeként. Néhány évvel később testvére is született, Vincze Gábor, akivel egész életükben nagyon jó testvérek voltak. Az általános iskolai tanulmányokat a középiskola követte, 1970-es évek második felében katonaként szolgált a Magyar Néphadseregben, érettségi után a Budapesti Műszaki Egyetem villamosmérnöki karán kezdte meg tanulmányait, kollégiumban lakott. A szűkebb, de tartalmasabb baráti társaságot kedvelte. Szeretett focizni a tankörtársaival, kisebb diákcsínytevésekben szívesen részt vett, vidáman szeretett nevetni a barátaival. Az egyetemi várklubban hétvégenként rendezői munkát végzett. Szívéhez közel állt Gölle faluja, ahol nyaranta a szünidőt töltötték a családdal a vidéki nyaralóban, majd felnőttként is gyakran látogatta a nyugodt hangulatú falut. Megbízhatónak, megfontoltnak, segítőkésznek, jószívűnek, tisztelettudónak ismerték meg őt a barátai és később a munkatársai is. Okos ember volt. Fogékony volt a világ eseményei iránt, a kultúra, a sport és a politika területén egyaránt. A Várklubban ismerte meg leendő feleségét 1978-ban, akit végül 1982-ben feleségül is vett. Alvérletben kezdték a közös életüket, sokat dolgoztak, fáradtságot nem ismerve. 86-ban megszületett leánygyermekük Tímea. 1987-ben egy felújítandó kertes házat vettek közösen, így folytatták életüket. 1980-as években főállásban a budapesti harisnyagyárban dolgozott, és emellett többféle közös vállalkozást is indítottak feleségével. 96-ban a házasságukat ugyan felbontották, de a jó viszony megmaradt köztük, és rendszeresen látogatták, vendégül fogadták egymást, kellő intelligenciával kezelték az elválást. A közös vállalkozásokat is mind felszámolták, és saját szakmájuknak megfelelően helyezkedtek el új állásban. László villamosmérnök és programozó szakértelmének minden vállalat sokat köszönhetett. 2011-ben megszületett László unokája, Roland. A hétvégi látogatások még gyakoribbá váltak. Az unoka még jobban összekovácsolta a jó viszont. Utolsó 10 évét zömmel Pécset töltötte, és ingázott Budapest-Pécs között. A gyakori pécsi tartózkodása annak okán volt, hogy az akkor még élő szüleit segítse, támogassa időskorukban a testvérével együtt, aki sokat dolgozott. Így a már beteges szülők folyamatos támogatást kaptak. Budapest látogatásai alkalmával, lányával, Tímeával, unokájával, Rolanddal, volt feleségével, Györgyivel és rokonaival, édesanyja testvérének, Erzsébetnek gyermekével, Vikivel és unokáival, Márkóval, Kristóffal, majd barátaival találkozgatott. Utolsó éveiben már ritkábban látogatta Budapestet, és inkább szülővárosában vágyott többet lenni. Miután eltemette édesapját 2020-ban, majd édesanyját 2021-ben, testvérével, Gáborral ketten maradtak Pécset. Közösen várták, hogy Gábor is nyugdíjas legyen, s többet utazhassanak göllei házukba. Mikor testvérem nyugdíjassága idő előtt bekövetkezett, úgy hozta a sors, hogy László is 2025-ben végleg távozott szülei után 5, illetve 4 évvel. Szeretettel gondolunk rá, örökké a szívünkben él tovább.
csak egy nap még, hogyha ennyit lehetne még, hálát adnék ma mindenért, ha melletted lehetnék.